Jó napot kívánok az aréna hallgatóinak, Exterde Tibor vagyok. A stúdióban itt van Enno Erzsébet, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem egyetemi tanára, a Világgazdasági Intézet munkatársa. Kezét csokolom, köszönöm, hogy elfogadta a meghívást. A rádióban most felvételről hallják meg, korábban rögzítettük. Október elején intézett támadást a Hamas Izrael ellen, a háború azóta is tart. Az izraeli-palesztin viszony rendezéséhez közelebb ment ezzel a háborúval a világ, vagy nem? Én azt gondolom, hogy most tulajdonképpen a rendezés az a lehetetlenség tartományába ment be. Nem látszik semmiféle forgatókönyv. Tehát az, hogy arra igen, hogy megszűnjenek a harci cselekmények, arra odáig van terv, de hogy utána mi legyen, arra semmiféle tervet nem lehet látni, és az egy dolog, hogy itt mi nem látjuk, de az izraeli kormány és a miniszterelnök úr, Benjamin Netanyahu semmiféle tervet nem mondtak, hogy mi lesz utána. De annyit mondtak, hogy a Hamaszt el kell pusztítani. De az ott élő emberek, azok nem egyenlőek a Hamasszal. Mi lesz az ott élő emberekkel? Hát ez itt a kérdés, meg nem csak az ott élő, nyilván most első körben az ott élő emberek. Ma reggel olvastam egy olyan adatot, hogy a gázai övezet északi részében körülbelül az építmények, lakások, házak 70%-a el lett pusztítva, gyakorlatilag majdnem, hogy a földig rombolva, de ne felejtsük el, hogy palesztinok a gázai övezetben, ami egy iszonyúan picike terület, 2/3 Budapest. 2/3 Budapest, és ebben a 2/3 Budapestben vannak városok, falvak, sivatag, mezőgazdasági terület. Tehát ez egy iszonyú picike, 41 kilométer hosszú, 6-12 kilométer széles földsávról van szó, ami ráadásul be van zárva. Tehát nem onnan ki se lehet jönni. Aki ott él, 2,2-2,3 millió ember, őnekik ugye ők azok, akik most az izraeli támadások és az izraeli műveletek célkeresztjében vannak. Most az izraeli műveletek, ugye az izraeli kormány és az izraeli hadvezetés próbálja, ezt elmondják számtalanszor, próbálnak úgy műveletet végrehajtani, hogy a civil lakosság lehetőleg minél kevésbé sérüljön. De ez ilyen pici területen, ilyen rengeteg emberrel, én azt gondolom, hogy lehetetlen. Hát van egy 5 emeletes ház, annak az egyik emeletén lakik egy Hamas harcos a családjával. Hát a családja az abszolút civil, ugye? Tehát már ő áldozatul esik. De ha ő miatt az egész házat kilövik, akkor nem csak ő meg a családja, hanem mindenki, aki ott lakik. Nyilván az izraeli hadvezetésnek tehát kifejezett célja az, hogy minél kevesebb civil áldozat, de azt gondolom, hogy egy ennyire sűrűn lakott területen, ahonnan ráadásul nem tudnak eljönni a civilek, nincs hova menni, ez gyakorlatilag megoldhatatlan. Van valamilyen valós képünk arról, hogy élnek az emberek Gázában? Úgy értem a valósat, hogy nem egyik vagy másik oldal propagandája súlykolja. Mit esznek például egy falafel elkészítéséhez? Kell 3-4 dolog, de senki nem megy ki babot születelni, amikor lőnek. Hát most biztosan nem. Most azt hiszem, hogy ugye az ember nem készül arra, hogy normál menetben, hogy fölhalmozzon készleteket otthon a spájzba, ráadásul a spájzot esetleg szétlőik. Nem tudom, hogy mi van. Azt tudjuk, hogy nem véletlenül az ENSZ-ben és különböző segélyszervezetek révén, de akár az Európai Unió egyes államaiban is már nagyon komoly a törekvés, és nem csak a szándék, hanem effektíve segélyszállítmányokat próbálnak küldeni, de nem is csak az evésről van szó, bár hát ugye most már több mint 2 hónapja tart, hanem az ivásról, és ugye az egyik első dolog, amit megtanultunk, amikor ez a terrorcselekménnyel elinduló válaszcsapás sor kezdődött,
hogy Izrael elzárta a vizet, gázt, villanyt, internetet, telefont, hogy ezeknek a szolgáltatásoknak a túlnyomóan nagy része Izraelből jön. Nagyon kicsi hányad az, ami Gáza, nincsen saját vízforrása. Ugye itt ivóvízről van szó, a tenger ott van, de a tengert is Izrael ellenőrzi egyébként. Tehát sós vizet nem iszunk. Úgyhogy vízről van szó, élelmiszerről van szó, és gyógyszerekről van szó. És akkor, amikor azt mondják, hogy ma a gázai övezetben naponta 50 csecsemő születik, azoknak egy része van, aki inkubátorra szorul, hiszen ugye nyilván a koraszülések megugranak egy ilyen extrém feszültségben. És nincs áram az inkubátorhoz, nincs víz, azért ez borzasztó nehéz lehet. Ha nem tudjuk, mert nem mondja Izrael, hogy mit akar, akkor azt ki tudjuk valahogy számítani a korábbi történésekből, hogy milyen lehetőségei vannak, hogy mi lehet a terve Gázával? Azt gondolom, hogy itt menet közben mintha lenne változás. Ugye egyrészt egészen biztosak lehettek a Hamas vezetői is abban, hogy Izrael nem fogja ezt választ nélkül hagyni. Ugye itt óriási kérdések vannak, hogy miért most, miért így, egyáltalán a civil lakosságról ők mit gondoltak. Azt tudjuk az izraeli nyilatkozatokból, hogy amikor a válaszcsapások elkezdődtek, akkor az egyik mondás az volt, hogy Izrael nem kívánja újra katonailag megszállni a gázai övezetet, a másik mondás pedig ugye az, ami a cél, ezt az egyetlen egy célt tudjuk, a Hamas harcosait kiiktatni. Most azt gondolom, hogy ez nyilván egy terrorcsoportot ki akarnak iktatni, csak ennek egy ennyire tömött, sűrű helyzetben nem tudom, hogy lehet ezt megoldani. Ez nyilván terrorizmus és katona és gerillaháborús szakértők kellene. Tehát ez az egyik cél. Azt mondták kezdettől fogva, hogy Izrael nem kívánja a gázai övezetet újra megszállva tartani. A másik viszont, és hát ezért nem tudunk már mire gondolni, azzal indult ugye, hogy az északi részből menjenek le a déli részbe az ott élő palesztinok, a civil lakosság, mert hogy akkor jön a katonai művelet. De most már a déli részt is ugyanúgy katonai műveleti területként használják, a déli rész ellen is ugyanúgy jönnek a támadások. Marad valószínűleg egy teljesen lerombolt terület, és maradnak rajta túlélők. Őket áttelepíthetik valahová. A deportálás szót én Izraellel kapcsolatban kerülném, mert ha ilyenek elhangoznak, akkor automatikus az antiszemitizmus vágya. Hát több ilyen verzió jelent meg izraeli vezető politikusok részéről, hogy áttelepíteni a lakosságot, és hát az az érvelésük, hogy hát hiszen itt vannak a szomszéd arab országok. Igen, csak ez a lakosságnak nem a szomszéd arab országban van a hazája, hanem ott van, ahonnan most szeretnék őket áttelepíteni. Ráadásul azt is figyelembe kell venni, hogy amióta Izrael állam megalakult 1948 óta, ugye itt 3 nagy háború és több kisebb háború volt. A nagy háborúk 48-49-ben meg tud-e maradni Izrael? Megmaradt és meg is tudja magát védeni. 67-es háború, amikor területeket foglalt el a szomszédos arab országoktól, és azután a 73-as háború. Úgyhogy legalább az első 2 nagy háborúban hatalmas palesztin menekült hullám indult el. Tehát Egyiptom és Jordánia ma azt mondja, hogy nem fognak abban segédkezni, hogy azokat a palesztinokat, akik között 100 000-ével vagy milliós nagyságrendben vannak olyan családok vagy családok leszármazottai, akiket adott esetben egyszer vagy 2-szer már elüldöztek az otthonaikból, hogy azokat harmadszor is elüldözzék az időközben felépített újabb otthonukból. Hol vannak ezek az otthonok? Gázában vannak? Cisjordániában vannak? Telepesekkel megszórva? Vagy bárhol Izrael területén? Palesztinokról, igen. Tehát
Igazából Palesztinaként ebben a helyzetben, meg ennek a konfliktusnak a tárgyalása során én azt gondolom, hogy talán a leghasznosabb, hogyha az első világháború után kialakult, a Népszövetség égisze alatt kialakult mandátumrendszer keretében mandátumterületeket hoztak létre, a britek és a franciák, és ezek között volt egy, a Palesztina mandátumterület, és szerintem most legegyszerűbb, ha ebben a konfliktusban erről kell beszélni. Ez akkor brit katonai irányítás alatt volt. Ezen a területen ide indult meg a zsidó bevándorlás, már a 19. század végén igazából, hiszen az európai nacionalizmusokban az Európában élő zsidóság is részt vett, kialakították saját nacionalizmusukat, ez a cionizmus, aminek a fő célja az volt, hogy az ígéret földjén létrehozni egy zsidó államot. Na most ennek a mozgalomnak a keretében az első zsidó bevándorlók a területre, Palesztina, későbbi Palesztina mandátumterületre már a 19. század végén elindultak kis számban. Ez nem volt jelentős, megjelentek, földet vásároltak, letelepedtek, minden rendben volt. Igen ám, de azután Európában, ahogy a zsidóüldözés és a holokauszt bekövetkezett, egyre nagyobb hullámban menekültek zsidók az ígéret földjére, és a nagy számok törvénye alapján először még csak földet vásároltak, aztán volt, aki vásárolt földet, volt, aki elvett földet, aztán később az arabok már nem akartak eladni földet. Ugye eléggé az talán viszonylag köztudott, hogy elég sok a sivatagos terület, tehát földművelésre nem annyira alkalmas, bár éppen ugye Izrael államban valaki ellátogat, ez az egyik rögtön szembeötlő és nagyon-nagyon pozitív élmény, hogy visszazöldítettek nagyon sok területet, de ettől függetlenül, amikor indul a bevándorlás, ez egy nulla összegű játék, tehát adott földmennyiség van, azt egy időn túl egy határon túl nem nagyon lehet tovább osztani. Na most létrejön 48-49-ben Izrael állam, akkor abban a háborúban, az első háborúban, 48-49-ben 7-800 ezer palesztin menekül el, majd utána a 67-es háborúban a megszállt területeken, és ugye azt ma már ezeket a területeket nem ismerjük el Izrael állam területének, 48-49-es háború végén, ami területen Izrael megáll, az ott, amit elismerünk Izraelnek. Az 77-ben megszállt területek, azok megszállt területek. Tehát Izraelben ettől függetlenül maradtak arabok, maradt arab lakosság. Ez ma, ha azt mondom, hogy Izrael lakossága olyan 10 millió fő, alulról közelíti, tehát mondjuk 10 millió fő, ennek 20-21% arab. Őket izraeli araboknak nevezzük. Ők azok, akik Izraelben állampolgársággal rendelkeznek, joguk van részt venni a politikában, nagyon sokáig nem voltak hajlandók, pont azért, hogy az Izraellel való szembenállás miatt, de most az elmúlt években azért arab pártok indulnak választásokon, adott esetben bekerül parlamentbe, nagyon kevés számú képviselővel, de mégis, sőt volt olyan is, hogy kormányba is került. Tehát ők az izraeli arabok, ők ugyanúgy palesztinok, mint a többiek. Azután itt van a Cisjordánia, 67-ben megszállt terület, kvázi Jordániától vették át az izraeliek a felügyeletet fölött. Ez a Cisjordánia azért nagyon izgalmas, mert ez az ígéret földjének az a része, ahol a messiás vissza fog térni. Nincs olyan vallásos zsidó ember, aki ezt föladhatja. Na most igen ám, de ezen a területen él körülbelül 3,5 millió palesztin, és az utóbbi, körülbelül 15 év, 20 évben a mindenkori izraeli kormányok által támogatott politika minél több földet elvenni, megvenni, nem adnak el az arabok, tehát elvenni ezek a zsidó telepek a palesztinoktól, úgyhogy ma az itt élő 3-3,5 millió palesztin mellett mára a zsidó telepesek száma 144 telep volt, amikor utoljára néztem. A telepesek számára meg azt szokták mondani, hogy 500 000, de vannak olyan becslések, amelyek szerint egyre erőteljesebben közelít a millió felé, 7-800 ezer.
Ővelük az ugye az érdekes, hogy nem csak, hogy úgy néz ki a Cisjordánia területe, mint egy ementális sajt, tehát ahol zsidó telep van, az körbe van kerítve, és Izrael állam területe és a zsidó telepek közötti útvonalak is el vannak kerítve. Például, hogyha valaki, ezt szoktam nagy példának hozni, mert erről van személyes tapasztalatom, ha valaki Jeruzsálemből Ramallába megy, ami ugye Cisjordániában van, akkor egy olyan autópályán, egy gyönyörű szép autópályán megy, ami két oldalt el van falazva, és hát ezt az utat például palesztinok nem használhatják, csak zsidók. Olyan autópálya kapu van, csak ott nem autópálya díjat fizet az ember, hanem azt engedik át aki. Úgyhogy egész Cisjordánia keresztbe kassul van, és még egyszer mondom, minden évben Izrael állam több ezer engedélyt ad ki telepek építésére ezen a területen. Úgyhogy azt gondolom, hogy ma odáig jutott a helyzet, hogy itt gyakorlatilag, ha valaki ránéz a helyzetre, nincsen egybefüggő palesztin terület itt Cisjordániában. Hiába azt mondanánk, hogy ez lenne a palesztin állam területe, nincs egybefüggő terület, szétszabdalva, akár csak olyan utakkal is, amin egy palesztin lehet, hogy át sem mehet, rá sem mehet, stb. De most ez a második terület. Oszlói megállapodásunk mind a mai napig érvényben van. Volt egy olyan terv, hogy a cisjordániai urbanizált palesztin területeket egymástól különálló bantusztánokba szervezzék. Ezek mind a múlt, ez elment? Végigmennék, még van két terület, bocsánat, de ne felejtsem, erre térjünk vissza. Tehát akkor ott van Kelet-Jeruzsálem, ami arab lakta része volt Jeruzsálemnek, ezt is 67-ben Izrael megszállta, és az izraeli álláspont szerint most már évek óta, talán törvény is van róla, Jeruzsálem Izrael egy és oszthatatlan örökös fővárosa. Tehát szó nincs arról, hogy ez a palesztinoké, ott élnek benne palesztinok, tartózkodási engedéllyel, izraeli papírokkal, de kitéve annak, hogy vagy kijöhetnek, vagy nem, vagy visszamehetnek, vagy nem. És ráadásul az utóbbi években, amióta az izraeli kormányválságok sorában még inkább a koalíciós összetételekben egyre jelentősebbé válik a vallásos zsidó pártok és a telepesek képviseletének az aránya, hát bizony nagyon durva atrocitásokra is tud sor kerülni, tehát ramadánkor imádkozó a damaszkuszi kapu előtt, vagy akár a templomhegyen imádkozó muszlimok közé akár közélőnek, de minden esetben megzavarják az imájukat, zsidó telepesek, vagy palesztin családokat kidobálnak a házaikból azzal, hogy ez 2000 éve az övék volt, vagy gyerekeket és öregeket molesztálnak az utcán, 8 éves kisfiú megy az iskolába, vagy az egész osztályt beviszik az izraeli rendőrségre, tehát nagyon-nagyon durván hangzik. De tulajdonképpen 1993-ban az akkora főpolgármesteri választást megnyerő Ehud Olmert mondta ki azt, hogy megakadályozom, hogy Jeruzsálem kérdés lehessen a békefolyamatban, ne kerülhessen az asztalra, elzsidósítom, szó szerinti idézet volt. És ez többféle módon történik. Először úgy történt, hogy hivatkozva arra, ami egyébként egy racionális, és mindannyian tudjuk, hogy a nagyvárosok terjeszkednek, úgy hoztak létre zsidó telepeket Kelet-Jeruzsálem körül, hogy elvágták az átjárást, a földi az összeköttetést Kelet-Jeruzsálem és Cisjordánia között. Tehát Kelet-Jeruzsálemben van körülbelül 500 000 palesztin, még mindig, és most már 230 000 zsidó ember is él Kelet-Jeruzsálemben, tehát nem Nagy-Jeruzsálemben, Kelet-Jeruzsálemben. És akkor ott van a gázai övezet, amiről beszéltünk, hogy 2,2-2,3 millió palesztin él itt. Itt nincsenek ebben a pillanatban, hát nyilván a műveletet folytató izraeli katonákon kívül, itt nincsenek zsidók ebben a pillanatban, ennek pedig az az oka, hogy 2005-ben Izrael állam a gázai övezetből kivonta az ott élő telepeseket is, meg az ott levő katonasságot is. Hát azért azok is szívszaggató képsorok voltak, a magyar televízió is mutatta, amikor a telepes
körme szakadtáig fogja a háza kapuját, és úgy tépik le őt onnan az izraeli katonák, de akkor ez egy olyan döntés volt. Egyébként érdekes módon Ariel Sharon kezdeményezte ezt még 2003-ban, de Ehud Barak miniszterelnök alatt hajtották ezt végre. Azóta én megkérdeztem nemzetközi jogász kollégát, hogy a gázai övezetnek mi a jogi státusza. Hát mondta, hogy nem megszállt terület, hiszen nincsenek bent izraeliek. Mondom, jó, de hát földön, vízen, levegőben Izrael ellenőrzi a határait körbe, akkor sem megszállt terület. Tehát valószínűleg a nemzetközi jognak, mint sok más kérdésben is a Közel-Kelet miatt újra kéne egy pár dolgot definiálnia. Mi lenne a megoldás? Mondtam, az oszlói megállapodásokat nem helyezték hatályon kívül mind a mai napig. Vannak tervek arra, hogy Cisjordániában hogyan kellene létrehozni palesztin államot. A palesztin hatóság nem tag megfigyelő állam, az ENSZ-ben létező entitás. Külképviseletei vannak. Szerintem Budapesten is van. Így van, pontosan, sőt, Magyarországnak is van nagykövete a palesztin nemzeti hatósághoz. Az oszlói megállapodás ugye 1993-ban egy része, nagyon-nagyon talán a legfontosabb része volt az arab-izraeli békefolyamatnak, ami ugye 91-től 95-ig tartott nagyjából. Ebben voltak bilaterális tárgyalások, Izrael mindegyik szomszédjával külön-külön tárgyalt, Izrael, Libanon, Izrael, Szíria, Izrael, Jordánia. Nagyon sokáig nem voltak hajlandók szóba állni a megszállt területek palesztinjaival sem, és a szűk térségen kívül levő fegyveres palesztin szervezetekkel, Yasser Arafat és egy csomó más szervezet volt. Ugye a nagy ernyő szervezetet hívtuk úgy, hogy Palesztin Felszabadítási Front. Ővelük nem voltak hajlandók, és aztán egyszer csak kiderült 93 novemberében, talán az is valahogy így novemberben volt, hogy megszületett az oszlói megállapodás. Most az oszlói megállapodás egyrészt a palesztinok elismerték Izrael állam létét, Izrael államot. Létezéshez való jogát. Ez egész addig kérdés volt. Így van. És hát mert a palesztinok nemzeti felszabadító harcot vívtak Izrael ellen. Izraellel szemben. Hát a területeket, ahonnan el lettek üldözve, akarták visszafoglalni. Ez egy szekuláris, nem tudom másként mondani, mint nemzeti felszabadító, talán ez áll a legközelebb hozzá. Most éppen ezért, ugye izraeli szempontból a Hamas megalakulása az egy jó dolog volt 1987-ben, hiszen úgy tűnt, hogy itt most jön egy másik ideológia, egy vallásos ideológia, ami megbontja azokat a sorokat, akik eddig fegyverrel támadták Izraelt. Úgyhogy kezdetben Izrael támogatta is a Hamasnak az alakulását, pont ezért, hogy megbontsa a fegyveres palesztin szervezeteket. Most az oszlói megállapodásban tehát a palesztinok elismerik Izraelt, ugye az államelismerés az a nemzetközi jognak egy nagyon fontos kategóriája, és ezzel körülbelül a harmadik állam, már a 3 arab állam van, és a palesztinok ugye nem állam, ahogy ön is mondta, az ENSZ-ben elérték azt 2012-ben, hogy nem állam megfigyelő státuszt kaptak. Egyiptom és Jordánia mellett ők a harmadikak, akik elismerik Izrael állam létét. Ugye a nagy háborúk úgy értek véget, hogy tűzszünettel értek véget, nem voltak békekötések, nem volt államelismerés. Na most az oszlói megállapodásban az volt a cél, hogy majd 95-ig haladnak előre, voltak a bilaterális tárgyalások, voltak multilaterális tárgyalások, olyan munkacsoportok voltak, mint menekültek kérdése. Ugye ez a palesztinoknál óriási, hát milliós tömegek menekültek. Menekültek kérdése, vízgazdálkodás, kicsi területről van szó, nem sok a víz, azt valahogy meg kell beszélni. Gazdasági együttműködés, környezetvédelem, és volt egy, amit úgy hívnak, hogy Arms Control and Regional Security, ugye ez a fegyverzet korlátozás és regionális biztonság, hiszen ugye mindenki elfogadott tényként kezeli közvetett bizonyítékok alapján, hogy Izrael rendelkezik nukleáris fegyverekkel. Az arab országok próbálkoztak, nem sikerült, akkor többen próbálkoztak vegyi és biológiai fegyverekkel. Tehát volt annak értelme, meg egyéb hagyományos fegyveres kérdések, stb.
És ebben a béke folyamatban úgy nézett ki 91 és 94, még tán 5 között, hogy hát itt most azért már lassan majd csak megoldódik minden, és majd 95 után fognak a legfontosabb kérdések a napirendre kerülni. Ezek a menekültek helyzete, Jeruzsálem kérdése, és a zsidó telepek kérdése, és még egy, zsidó telepek kérdése, és a fal vagy kerítés kérdése, azaz, hogy hol vannak akkor pontosan Izrael állam határai, hol lesz majdan esetleg, itt már felmerül a palesztin állam, amit viszont a világpolitikusok közül George W. Bush tűz ki napirendre, és azt mondja 2005-ben, hogy akkor kétállamos megoldás, és azóta beszélünk ennek a lehetőségéről. Bocsánat, kétállami megoldás lehetőségénél hagytuk abba, ami azóta sem jött létre. Mi tudja ennyi ideig akadályozni? Hát nagyon röviden az, hogy a montevideói megállapodás szerint az állam első ismérve a terület. Ugye 4 ismér van, és ez itt mindegyik játszik ebben a kérdésben. Terület, népesség, kormányzási képesség, és a más nemzetközi szereplőkkel, más szereplőkkel való kapcsolattartás képessége, tehát az állam elismerés, az tulajdonképpen ide tartozik. Ugye az előbb arról beszélgettünk, hogy Cisziordániában, hogy Gáza milyen pici, Cisziordániában pedig hát egyre nagyobb a zsidó telepesek területfoglalása, amit az utóbbi években, évtizedekben talán a mindenkori izraeli kormányok nagy erőkkel támogattak is. Bal és jobb egyaránt. Bal és jobb egyaránt, de hát ugye nem sok baloldali kormány volt, ugye, ha csak azt egy Yair Lapid és Benny Gantz vezette kormányt, azt nem tudom, hogy számíthatjuk. Én úgy emlékszem, hogy nagyjából a baloldaliság az viszonylag háttérbe szorult az izraeli belpolitikába. Bocsánat, ha tévedek. Nem csak arra akarok kiukadni, hogy ebben az izraeli politikában egyetértés van, hogy a telepeseknek már pedig növekedniük kell? Na most, ha abban gondolkodunk, hogy Benjamin Netanyahu Izrael állam máig leghosszabb óta hivatalban lévő miniszterelnöke, 16-18 éve most már, vagy nem is tudom, mert itt az utóbbi időben ugye 2018 és 2022 között 5 választás volt, ami Izrael állam történetében eddig példátlan volt, akkor azt kell, hogy mondjam, hogy az utóbbi 10-20 évben nagyjából tulajdonképpen minden kormánynak ez programja volt, talán a már említett kormányt kivéve, de igen. És ez abban nagyon nehéz történet ez. Egyrészt, mert egy telepes számára Izrael ott van, ahol az ő elfoglalt területe van. Tehát van egy olyan kötődés, amit emberileg igen nehéz megkérdőjelezni. Ugyanakkor ilyen telepeket létrehoztak, és most egy picit ilyen nem túl nagy, de kicsit történeti távban nézve, vagy Izrael állam által kiadott engedéllyel, vagy pedig illegális telepek is létrejöttek. Azután, amikor voltak olyan politikai fordulatok, meg az Egyesült Államok nyomása, amikor bizonyos illegális telepeket felszámoltak, és azok egy részét utána egy fél évvel, egy évvel később engedélyezték, és legálissá lettek téve. Úgyhogy ez egy nagyon, nagyon nehéz kérdés, ráadásul a telepesek izraeli állampolgárok, bárhol is vannak, akár a megszállt területen, Izrael állam köteles őket megvédeni, hiszen saját állampolgárai. Minden államnak ez a dolga, a saját polgárában. Minden államnak ez a dolga. Az egy más kérdés, hogy pont itt, amikről beszélünk, ugye erről a konfliktusról, akkor itt körülbelül a Jordán folyó és a Földközi-tenger közötti területen, a Palesztina mandátum területen él körülbelül 18-19 millió ember, akikből 6-7 milliónak nincsen semmiféle állampolgársága. Tehát ez is itt egy óriási nagy jogi kérdés, hogy mit kíván Izrael tenni ebben a kérdésben, mert amíg a 30 000 Hamas fegyverest kívánja likvidálni, az egy
érthető és jól megfogalmazott cél, az egy más kérdés, hogy elég nehéz lesz szerintem egy ilyen sűrűn lakott területen végrehajtani. De ott van ugye Gázában még több mint 2 millió ember, Cisjordániában 3,5 millió ember, 500 000 Kelet-Jeruzsálemben. Ővelük mit kíván tenni? És ez a legnagyobb probléma, hogy amit egyébként izraeli kollégáktól veszek át, tehát nem én találom ezt ki, izraeli beszélgetéseket hallgattam meg folytattam magam is, és a legnagyobb problémának ők azt látják, hogy nem látszik, hogy tételezzük fel, hogy a Hamász harcosainak a kiiktatása, ugye most már vannak tömeges megadások, tehát nyilván sok minden történik, Hamász fegyvereseinek a kiiktatása megtörténik, utána mi történik? Utána mi van? Attól a 6 millió embernek nincsen jogi státusza. Ha jogi státusza lenne, akkor milyen állam adhatna nekik jogi státuszt? Csak Izrael? Senki más nem akar a környéken. Izrael se. Hát jogi státuszt adhatna nekik egy palesztin állam. Az most létezik. Nem tud jogi státuszt adni? Azért, mert nincs területe, nincs közigazgatása? Nem. A palesztin államiságot senki nem ismeri el, hiszen az ENSZ is azt mondja, hogy nem állam megfigyelő. És még egyszer mondom, terület nélkül nincs állam. Na most ha lenne állam, akkor a palesztin állam 1988 óta létezik, hiszen Yasser Arafat Tunisban, ha jól emlékszem, kikiáltotta a palesztin államot. És valamiféle államiság meg is jelenik, hiszen a Palesztina az Arab Liga tagja. Tehát ők elfogadják. Valamiféle megállapodás nekünk is van, nagykövetségeket említettük. Sok országban vannak nagykövetségek, de mégsem állam, és nem ismerjük el a palesztin államot. Pedig az első az nyilván az lenne, de én nem látom, hogy hol tudna palesztin állam létrejönni. A békefolyamatban nagyon komoly tárgyalások zajlottak, és ugye mondtam, hogy a végső tárgyalások stádiumába hagyták volna ezt, hogy falkerítés, hol a széle, hol van az egyiknek, és hol van a másiknak a határa. Ez ugye elszállt, mára nincsen. Tehát, hogyha valaki ránéz Cisjordániára területére, és egy olyan térképet keres be, ahol azt látja, hogy palesztinok és zsidók, vagy azt nézi, hogy zsidó telepek Cisjordániában, szanaszét töredezett terület. Na most olyan állam nem létezik, hogy én innen Érdre kimegyek, és közben izraeli területen megyek át, de hogyha Érdről tovább megyek, nem tudom, Veszprémbe, akkor még 3 checkpointon és 3 izraeli terület sávon megyek át. Vannak ilyen folyosók, de azért háborúk után szoktak létrejönni, és ritkák. Hát én nekem erre, bocsánat, idézőjelben mondom a kedvenc példám, amikor Brit-India függetlenné vált, és létrehozták Nyugat-Pakisztánt és Kelet-Pakisztánt, volt köztük 1000 kilométer, az sem működött, és lett belőle 2 független állam. De ott volt itt nincs terület, tehát nagyon pici területekről beszélünk, nincsen terület. Na most erre szokták mondani, hogy jó, de hát a többi arab miért nem fogadja be őket? Nem akar Szegedről elköltözni Szabadkára. Hát nem akar. Ráadásul már Szegedre is úgy került oda, hogy már 2-szer kitelepítették, és akkor most 3-szor. Nem akar. És nagyon sokan nem akarnak, és ráadásul sem Egyiptom, sem Jordánia, ugye alapvetően ez a 2 állam, ami ott a legközelebb van a gázai övezethez, nem kívánja ezt felvállalni. Azt mondják, és azt gondolom, hogy ez az érvelés támadhatatlan, jól lehet, pontosan tudjuk, hogy vannak egyéb okok is, de az érvelés maga morálisan támadhatatlan. Azt mondják az egyiptomiak, meg Abdallah jordániai király, hogy nem fogunk hozzájárulni ahhoz, hogy a palesztinokat újra, immár 3-szor is kitelepítsék, elüldözzék, ugye ők inkább az elüldözzék szót használják, elüldözzék a hazájukból. Mit akar az Egyesült Államok? Ki tudja hüvelyezni a megszólalásokból? Kamala Harris bírálta Benjamin Netanyahut. Az Egyesült Államok elnöke Joe Biden egy kampánygyűlésen azt mondta, hogy vissza kellene fogni, mert nem járja, hogy ártatlan palesztinok halnak meg, mert Izrael el fog szigetelődni. Ez mit jelent? Az Egyesült Államok azt hiszem, hogy egyrészt tulajdonképpen most már végletesen kiáll Izrael mellett. Nem kérdés, hogy ez a mostani
háborús sorozat, ez egy terrorcselekménnyel kezdődött. Tehát ebben azt hiszem mindenki egyetért. Sőt, én azt gondolom, hogy a világban egy igen jelentős szimpátia volt érezhető az első-második napon Izrael irányába, egészen addig, amíg az első kórházat találat nem érte. Lehet ugyan vitatkozni, hogy most ott a Hamas lőtte, félrement, felrobbant valami, mégis Izrael volt, nem tudom. A lényeg az, hogy ebbe a kórházba azért menekült be több ezer ember, mert az izraeli támadások elől menekültek be. Ráadásul Izrael viszonylag későn szólalt meg, hát viszonylag, ugye 2 óra hosszán keresztül nem volt megszólalás, utána közölték, hogy kivizsgálják a helyzetet. Nem tudom, hogy a végleges eredmény van-e, mert én többféle variációt láttam, de azt gondolom, hogy senki nem tudja megmondani, hogy valójában mi és hogyan történt. Vannak ilyenek a történelemben, a Közel-Kelet történetében is, akár a közelmúltban is voltak ilyenek, hogy igazából nem fogjuk megtudni, hogy mi történik, de mára ez igazság szerint nem is számít, hiszen azóta a sokadik kórház került támadás alá, a sokadik akciót mutatják be akár képsorokon is. A világ közvéleménye, és szerintem erre reagált Kamala Harris, a világ közvéleménye borzasztóan Izrael ellenes lett. És itt 1-2 adatot megnéztem tegnap vagy tegnap előtt, talán a hallgatók közül is sokan hallották már az Ábrahám megállapodások kifejezést. 2020-ban 4 arab állam kötött Izraellel ilyen megállapodást, állam elismerés, ugye, volt a lényeg, és kapcsolatfelvétel. Ezek ugye az Egyesült Arab Emírségek, Bahrein, Marokkó és Szudán. Na most akkor 2020-ban, amikor tehát nem volt háborús helyzet, nem volt az, hogy az interneten, a social médián mindenki láthatja, ha akarja, hogy mi akkor talán az Izraellel legkedvezőbben állást foglaló arab ország, az Egyesült Arab Emírségek lakosságának is 68%-a elutasította azt a gondolatot, hogy az emírségek Izraellel megállapodást kössön. 68%. Elutasította. Ettől az emírségek megkötötte a megállapodást, megindult a légiforgalom, követségeket létrehoztak, üzletelés megindult, stb. Mára ez a százalék fölment ilyen 90 köré fölé. Óriási az Izrael államnak a megítélésének a megváltozása. És ugye szokták kérdezni, hogy és a Hamas megítélése, tehát tegyük azt is mellé. Nem is tudom, ki csinálta, de volt egy statisztika, hogy az idén szeptemberben, ugye október 6-án volt a terrorcselekmény, az idén szeptemberben a palesztin területeken, tehát Gáza, Cisjordánia, Kelet-Jeruzsálemben a Hamaszt pozitívan körülbelül 27%-a a palesztinoknak látta. Tehát 27% volt a Hamas pozitív megítélése az összes palesztin területen. Megcsinálták most novemberben ugyanezt a felmérést, ugyanígy az összes palesztin területen, a Hamas megítélése 76% pozitív. Jó, mert ugye, aki meg tud engem védeni, hát a ostromhelyzet az mindig kiforgat mindenkit magából. De az öböl országok politikájába a palesztin állam kérdését ez vissza fogja hozni? Hát az ábrahámi megállapodásokban nem nagyon volt benne a palesztin állam létrehozása. Az Ábrahám megállapodásokban azzal érveltek akkor az öbölbeli arab országok, ugye emírségek, Bahrein, hogy cserébe ezért az Ábrahám megállapodásért Izrael felfüggesztette Cisjordánia, a Jordán folyó völgyének az annektálását, tehát izraeli területté hivatalosan jogilag nyilvánítását. Erre Benjamin Netanyahu akkor azt mondta, hogy átmenetileg, de ezzel ugye akkor nem foglalkozott senki. Na most az igazság, hogy a palesztin kérdés lekerült a napirendekről, a nemzetközi napirendekről. És de ez ezzel most visszajött? Hát
nem beszélünk Ukrajnáról, nem beszélünk Tajvanról, visszajött az egész világ, senki nem gondolta, hogy ez megtörténhet. Úgyhogy és még egy valami, ami nagyon fontos, ide tartozik az október 6-ához és a terrorcselekményhez. Ugye rengeteg hír van erről is, hogy mióta tervezgették, ki tudott róla, tudott-e az izraeli vezetés róla, szóltak-e az izraeli vezetésnek, ki szólt, mikor szólt, stb. Állítólag már egy éve lehetett tudni, hogy Gázában valami készülődik, nem tudom. Október 6-a az a 73-as háborúnak az 50 éves évfordulója. Egyiptomban a győzelem napjaként ma is ünnep, állam munkaszüneti nap. Én aznap jöttem haza Egyiptomból, ott ünnepelték a 73-as háború győzelem napját. Tehát, hogy mi történt, és hogyan, ez azóta is rengeteg találgatás van, meg hogy miért és miért most. És itt ugye alapvetően két dologról szoktak beszélni. Szerintem ebben a műsorban is beszéltünk korábban arról, hogy az Egyesült Államok a szaudi-izraeli Ábrahám megállapodást próbálta minden erővel, nagyon erős nyomással létrehozni, és tulajdonképpen odáig jutott a dolog, hogy a szaudiak letették az asztalra a feltételeket, és ezek között a feltételek között, hát most én akkor nem biztos, hogy észrevettem, de így utólag a negyedik feltétel az a palesztin állam, vagy a palesztin kérdésnek valamiféle rendezése, és hát tény és való, hogy szeptember, meg augusztus is talán már abban telt, hogy minden média arról adott hírt, hogy már mindjárt megállapodnak. Ez távolról sem volt igaz, mert azok a feltételek, amiket a szaudiak követeltek, azokat sem Izrael, sem az Egyesült Államok, főleg az Egyesült Államok nem tudta így kapásból könnyedén teljesíteni. A Biden kormányzat eszméletlen nyomást gyakorolt, hiszen ne felejtsük el, elindult az amerikai elnökválasztási kampány, szerettek volna ilyen nehéz ügyeket letudni, és ehelyett most kaptak egy hatalmas válságot. A másik, amit nagyon fontos elmondani, hogy mindenki attól tartott, és nyilván ez ma sem kizárható, bár azt gondolom, hogy ennek a valószínűsége fokozatosan csökken, hogy kiszélesedik ez a konfliktus, átterjed más területekre. És ennek az volt az oka, hogy hát régóta emlegetjük azt, hogy Irán és Szíria vezetésével az ellenállás frontja, vagy van, aki úgy hívja, hogy síita félhold, az ugye nem teljesen stimmel, mert nem mindenki síita, a Hamas például abszolút nem síita, sőt a muszlim testvérek mozgalmához tartozik, de hogy kialakult itt Iránnak egyfajta ilyen előretolt védelme, amiben az lenne, hogy egyrészt Irak politikai erőinek egy részével, Szíriával, Libanonban a Hezbollahhal és a Hamasszal is időről időre, meg Irakban egy csomó milíciával kapcsolatot tart, és ugye amikor az amerikaiak likvidálták Qasem Szulejmáni tábornokot, ő volt ennek a értelmi szerzője, a mastermind, és egy elég jól működő kapcsolatrendszer volt. Na most, ahogy így visszatekintünk az elmúlt pár évre, azért úgy tűnik, hogy ezt a kapcsolatrendszert nem úgy kell elképzelni, hogy most Teheránban fölébred Hamenei ajatollah, és azt mondja, hogy na most akkor ti ezt csináljátok. És erre ez a mostani október 6-i terrortámadás, illetve az arra adott reakciók megint egy nagyon jól látható választ adnak. Ugyanis mi történik? Először is az történik, hogy a Hamas megkezdi a harcot, mondjuk így, hogy a terrorcselekményekkel, és próbál Izraellel harcolni Gázában, nem sok sikerrel, és azt halljuk, hogy sorban határolódnak el, úgymond a szövetségbe, tehát ez nem olyan szövetség, mint amire azt gondolnánk, hogy na akkor mi mindannyian fölállunk, sorban határolódnak el. És ahogy szép lassan telik az idő, egyre inkább, és az egyre fontosabb tagok határolódnak el.
kiderül, hogy az iraki milíciák egy része kifejezetten fel van háborodva. Mi az, hogy a Hamas itt most belekezdett egy akcióba, és azt várja, hogy most mi is menjünk oda harcolni? Hát nem. Velünk senki nem egyeztetett. Utána folytatódik ugye a két nagy meglepetés, vagy a két nagy nyilatkozó, azt gondolom, Irán, Ali Khamenei ajatollah, ki azt mondta, hogy nem megyünk, és a másik pedig a Libanonban Hassan Nasrallah, a libanoni Hezbollahnak a spirituális vezetője, az ottani ajatollah, vallási vezető, ők is elhatárolódtak ettől. Tehát igazából lehet, hogy a Hamasban volt olyan elképzelés, hogy majd akkor mi most így itt mindenki mindenütt, de ez látszik, hogy látszik, hogy nem valósul meg. És ráadásul tulajdonképpen arról is szoktunk beszélni, tegnap egy civil körben erről beszélgettünk, hogy hát kiderül, hogy a Hamasnak a vezetése sem egységes, és úgy tűnik például, hogy a politikai szárnynak a vezetői, erről nagy vitát folytattunk, hogy lehet-e szétválasztani, de a politikai szárny vezetői azok Katarban vannak, hogy Ismail Haniyeh talán a legismertebb, ő talán éppen Erdoánnál volt látogatóban, amikor a terrormerényletre sor került, tehát mint hogyha ők sem tudtak róla, hanem a katonai szárny, akik Gázában vannak, és valószínűleg egy nagyon kevés számú ember lehetett, hiszen nem szivárgott ki. Tehát miközben úgy tűnik, hogy arról lehetett tudni már egy jó ideje, hogy valami készül Gázában, de ebből a merényletből, ebből a konkrét támadásból semmi nem szivárgott ki. Belpolitikai következményei, például Egyiptomban, ami nem örökletes királyság, hanem ott választások vannak. Lesz ennek a mostani izraeli Hamas háborúnak? Én nem látom igazán, hogy lenne. Egyiptom nehéz helyzetben van. Nem véletlen, hogy Egyiptom az egyik első ország, amely rögtön próbál közvetíteni, ugye most ebben a helyzetben Katar a másik. Egyiptomnak elsődleges biztonságpolitikai érdeke, hogy Gázában nyugalom és biztonság legyen. Na most ez, amit az egyiptomi lakosság néz, mert ne legyenek kétségeink, az összes kávézóba, tejázóba folyamatosan online mennek a képsorok, ez nem tesz jót. Ráadásul Egyiptomban most éppen előrehozott választások vannak, ugye tegnapra ígérték a választási eredményeket, nyilván Abdel Fattah Sisi meg fogja nyerni. De Egyiptom számára a gázai biztonság olyannyira fontos, hogy ez egy olyan kérdés, amit ugye 1979 óta béke van Egyiptom, megkötött béke van Egyiptom és Izrael között, de azért olyan nagyon sok kérdésben nincs látható együttműködés, a biztonság kérdésében igen. A Sínai félsziget északi része az egyiptomi szempontból is eleve egy ilyen terrorista térség, ahol terrorszervezetek vagy terrorista személyek működtek, és ez az egyiptomi belbiztonság szempontjából iszonyúan fontos, nem véletlen, hogy pont ilyen kérdésben nagyon szoros együttműködés van Izrael és Egyiptom között. Hát Egyiptomnak abszolút nem érdeke, hogy a Hamas áttelepüljön, amint hogy a többi szomszédos arab országnak sem, hiszen még Arafaték idején, a nemzeti felszabadító mozgalmak idején nagyon komolyan megszenvedték azt, amikor az ő területükről indítottak Izrael ellen támadást. Oda jött a visszacsapás. Igen, Jordánia volt egy nagyon-nagyon súlyos, komoly tisztogatásra került sor Jordániában, 70 valamikor, amikor is ezek a palesztin fegyveres szervezeteket kiebrudalták Jordániából. Ugye ez az egyik. A másik, Egyiptom borzasztóan nehéz gazdasági helyzetben van. Tehát amikor a lakosság 70%-a a szegénységi küszöbön vagy az alatt él, amikor a kenyérára pár hónap alatt kétszeresére, háromszorosára nő,
És hát nyilván meg kéne nézni most a friss mutatókat, nagyon komoly gazdasági helyzetben van, 106 millió embert kell eltartani, csak a Nílus folyó és a Nílus deltában mentén, mert máshol a sivatag egyre nagyobb teret fódít. És emellé a 106 millió állampolgár mellé Egyiptomban már most van bent 8-9 millió menekült vagy migráns, alapvetően Szudánból, de mostanában ugye Eritreából, meg Etiópia felől is, tehát ahol válságok vannak, Egyiptomba jönnek. Úgyhogy ezért sem akar Egyiptom még 2 millió embert befogadni, de még egyszer mondom, morálisan a legfőbb érvük, hogy nem járulnak hozzá még egyszer ahhoz, hogy immár harmadszor tegyenek földönfutóvá milliós nagyságrendben embereket, ez morálisan azt hiszem, hogy legalábbis a nagy tömegek szemében megállja a helyét. Jordánia szintén nagyon nehéz helyzetben van, hiszen ugye mondtam egyrészt, hogy ő már egyszer ezt megszenvedte, végigküzdötte, hogy az ő területéről támadják Izraelt visszacsapáson. 94 óta békekötés van a két ország között, de ráadásul az egy borzasztóan nehéz helyzet Jordánia számára. Jordánia egyébként az egyetlen állam, amely a palesztin menekülteknek, akik oda menekültek 48, 49, 67 állampolgárságot adott. Az egyetlen arab állam. Így tömegesen, így egybe. Jordánia lakosságának több mint 60%-a palesztin származású. Maga a királyné is palesztin. És ezt elég jól lehet tudni. Tehát ha palesztinokkal történik valami, az Jordániában egy nagyon komoly belbiztonsági tényező is. Nagyon oda kell figyelni, hogy nehogy az ottani palesztinok próbáljanak meg elindulni, segíteni. Ez most egy nagyon leegyszerűsített álláspont volt nyilvánvalóan, de pont ezért, mivel Jordánia befogadott nagy tömegben palesztin menekülteket már 2 alkalommal, pont ezért Jordánia is jogosan mondja azt, hogy nem járulok hozzá harmadszor is. Köszönöm a tájékoztatást. Az elmúlt 1 órában Enrózsa Erzsébet, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem egyetemi tanára, a Világgazdasági Intézet munkatársa volt az aréna vendége. A műsor elkészítésében Módos Márton főszerkesztő vett részt, ezt a beszélgetést a rádióban most felvételről hallják. Ha érdekesnek találták, kérem iratkozzanak fel az Inforádió YouTube csatornájára. Köszönöm a figyelmet, Exterde Tibor vagyok.